Sziasztok! Megint a Dream and Réka, és most megmutatjuk, hogy mi van akkor, hogyha a szíves kulcsot veszünk föl, és a szívet adjuk oda neki. És itt áll benn. Hát még nem próbáltuk ki azóta, mert egyből fölvettük. Itt is van az ajtó, szóval ezt már az elején, csak az elején vettük is. De bemegyünk, és itt található a szíve. Ja. Dobok? Na, nem tudok oda menni. Akkor ki kell menni. Jó van, menjél be, tessék ott a szívet el. Ez is nagy. Hülye ferér. Na, azt szépen leakasztottak. Hülye? Jaj. Na. Jaj, na. Na? Jaj, de gyors vagyok, júj. Hülye. Mire én innen felmegyek oda? Lépcsem. Nyitogatja az ajtót az ügyekért. És vajon engem öl meg megint, vagy pedig most valami más? Vagy Na. pedig odaadjak őt, hogy megöljem. Na, nem. Akkor fej nélkül. Gyors olvasás. Fej nélkül logikusan, csak egyértelműen megnézzük, hogy mi van beírva. Fej nélkül lassabban olvas. Hát... Jaj, ne! Ne. Megint? Ne. Mi a... Várjál? Kérlek! Hülye! De most miért? Itt vagyok, inkább engem. Miért ölted meg magad? Talán meg ne hagyd itt, kérlek! Ígérem, többet nem csallak meg! Igen, ígérem. Ne, kérlek, ne hajj meg! Kérlek! Ne. Hallod? De most tényleg úgy szurkodja magát, mint aki ezt élvezi. Azt még értem, hogy... Hát ez csodálatos volt. Hogy kiáll belőle a fél? Hello. Nem kinyílt. Nem fogsz hiányozni, se? Dögölj meg. Ja, bocs, már megdögöltem. Na hát akkor ennyi, hogyha a Fehér szívet halom. szedett föl. Sziasztok!